És maradunk a közlekedésnél, de az utakról irány a levegőbe. Nyáron avatták fel a Balkányi sportrepülőteret. A helyszínen egy több szakosztályos egyesületen keresztül segítenék a repülős képzést, amely az üzemeltető tervei szerint kicsit tehermentesítheti és a nyíregyházi repteret ezen funkciójának ellátásában. Kis repülő előtt fotózkodnak ezek a fiatalok. A felvételek még augusztusban Balkányban készültek, amikor átadták a település sportrepterét. Megnyitását egy 2,5 éves procedúra előzte meg. Ennek során megkapták a szakhatóságoktól a működéshez szükséges engedélyeket, elvégezték a helyszíni terep munkákat, elegyengedték és befüvesítették a tengelysíkot, valamint kiépítették a pályaszakaszt. A tulajdonosnak régi vágya volt a légikikötő megvalósítása, amely a sportrepülést fogja szolgálni, népszerűsíteni, mások mellett egy tervezett sportegyesületen keresztül. Az avatón az első magyar űrhajós Farkas Bertalan is részt vett, aki maga is a Szabolcsi megye székhelyen szerette meg a repülést. Mint elmondta, azóta sokat változott a pilóta képzés helyzete. Ami óriási gondot, problémát jelent ma, ha valaki ki akarja a repülés területet valami utomódon saját, vagy el akarja sajátítani, akkor a szülők és a nagypapák nem már kössék fel a nadrágjukat. Hihetetlen sokba kerül. Az valamikor nem így volt. Én, hát végsősorban az életem egyszerű volt, mert nekem sikerült az MHS-be úgy bekerülni, hogy én leszek majd valamikor vadászpilóta. Sikló Ernyő, sárkány és ultrakönnyű repülő, ilyen gépeket is meg lehetett csodálni az avató napján a Balkányi reptéren. Helyén volt már a szélirányjelző és a szélzsák is, amelyek a többi kiszolgáló műtárgyal együtt a biztonságos sportrepülőzés segítik a megye legújabb légikikötőjében. És a témával kapcsolatban pedig vendégünk a stúdióban Plangár János, a Plangi Airport tulajdonosa, üzemeltetője. Jó napot kívánok, üdvözlöm. A felvezető anyagban elhangzott, hogy több évtizedes vágy vált valóra. Hát azért ez tényleg régi vágy. 33 év? Igen. Belezelőtti? Igen. Történet. Hát gyakorlatilag honnan indulunk? A repüléssel 88-89-ben kezdtem el érdemben jobban foglalkozni. Ekkor Nyíregyházán az MHS keretein belül a sárkány repülőzésnek lettem a szerelmese. Az akkori lehetőségeknek megfelelően kaptuk meg a képzésünket, és szereztem meg a pilóta jogosítást. Maga a repülőtérnek a gondolata még ekkor nem volt megfogalmazódva, de egy csodálatos sportot ismertem meg a repülésnek ezen területén. Még közben párhuzamosan volt ultrakönnyű repülőkkel történő repülés. Persze volt utasszállító repülésben is az embernek élménye, de ez a szabadság, amit azok a könnyű repülők biztosítanak az embernek, amit nyújtanak, egy fantasztikus érzés, és ez onnantól kezdve én ennek rabja lettem. És a következő lépés az a rendszerváltás utáni időszak, és valamikor 2016-ban erősödött meg egyre jobban az a gondolat bennem, illetve a barátaimból, akik biztattak is, mert természetesen ehhez kell a baráti segítség is, hogy próbáljunk Balkányban megvalósítani egy hátteret a repülésnek, hiszen Nyíregyházán akkora nagy a képzésigény, a pilóta képzés egyebek, hogy ezzel is gyakorlatilag tudunk úgy a sportnak több időt szentelni, hogy nem zavarjuk a nagyon profi szakmai képzést. És gyakorlatilag 2016-ban jelentettük baráti társasággal, Király Pista és Horváth Zoltán barátommal, hogy mivel nekem adottságaim vannak hozzá, megpróbálunk Balkányban indulni és egy repteret megvalósítani. Régebben ilyen évi 10 alkalmas vagy alkalmankénti rendezvényhez igazított reptérnek a beüzemelés az egy sokkal egyszerűbb feladat volt, és akkor szembesültünk 2016-ban, hogy ez sokkal bonyolultabb a megvalósítása. A ultrakönnyű sportrepülésnek van egy nagyon komoly atya, a Pető Sándor főpilóta. Őt kerestük meg, kértünk tőle segítséget és végte, és az ő szakmai tudását felhasználva, az ő ismereteit figyelembe véve, és az ő kapcsolataira is támaszkodva összetudtunk rakni 2016-ban egy elképzelést. 2017 májusában volt meg az első komplett dokumentáció alap, amit elindítottunk a hatósági útjára, és 2019 május 6-ára tevődött a használatba vétel engedély, akkorra kaptuk meg a engedélyeket. Ez egy nagyon hosszú folyamat, nagyon sok szakhatársági engedély és egyebek kellettek hozzá. Gondolom, hogy azért nem volt egyszerű, miért pont Balkány? Én balkányi vagyok, Balkányban újhelyi Tanyasi vagyok.
ott van a szülői házunk is, ott van egy vállalkozásom is, Balkányban, a reptértől légvonalban 300 méterre körülbelül, és ott volt egy olyan földterületem, mivel ha már falusi vagyok, akkor gazdálkodok is, hogy erre egy alkalmas területtel rendelkeztem, ahol észak-déli fekvés irányba nyugodtan meg lehetett ezt a reptér tengelyvonalat tervezni, illetve jók az adottsága, és így gyakorlatilag ez az alapja annak, hogy pont Balkányban is, pont az Olyai-tanyán is a mekkora terület kell egy ilyen reptérhez? Gyakorlatilag ide egy hektáros terület már megfelel adottságban, de itt nekem 22 hektár területen van, és ezen a 22 hektáron belül van ez a lefelszálló pálya megvalósítva. Még milyen egységek kellenek ahhoz, hogy létrejöhessen egy ilyen repülőtér? Gondolom, akkor felszálló pálya, beton? Nem, ez egy füves repülőtér, így tessék. Van. Hiszen mivel ezben nem volt pályázati forrás, és ezt teljes mértékig saját magam finanszíroztam, területet kellett előkészíteni azoknak a műszaki elvárásoknak, hogy itt a hossztengelyben a hajlásszög, a pályának a szélessége, akkor a védőtávolságoknak a biztosítása, mert ugye nem elég, hogy van egy lefelszálló tengelypályánk, hanem itt vannak oldaltávolságok, a két reptérnek a le is felszálló küszöb vége után még vannak olyan biztonsági zónák, amivel rendelkezni kell a repülőtérnek, tehát be tud helyezkedni a repülőtér, a repülő a leszálláshoz, felszállás után legyen még helye, ahol tud sebességet gyűjteni, magasságot, biztonsággal tudjon kifordulni, iskolakör tudjon végrehajtani rajta, illetve hogyha vannak kényszerhelyzetek, hogyan lehet megoldani a kényszerhelyzetnek a balesetmentes kiküszöbölését. Hát igazából tehát arra is lettem volna kíváncsi, hogy azért úgy néz ki, mint egy repülőtér. Igen, ugye? Igen, én úgy gondolom, tehát, hogy igen. Egy repülőtérhez, vagy egy ilyen létesítményhez pedig nem árt, hogyha van egy egyesület is, nem? Hogy különösképpen igen. Akkor, hogyha sportszerűen űzik ezt a tevékenységet. Most a közeli napokban lesz bejegyzése a Balkányi Légisport Egyesületnek. Egy ügyvéd ismerősömet kértem fel, hogy ezt a jogi formát, környezetet valósítsa meg. Az alapítótagok adottak, tehát ugye egy 15 fővel fogunk indulni. Támaszkodom természetesen Nyíregyházi Légisport Egyesület könnyű szakosztályára, a sárkányosokra, az ott lévő ultrakönnyű repülősökre, barátokra, hiszen fontos, hogy ők is ott legyenek velem, velünk, illetve megpróbáljuk nyitni magunkat a bejegyzés után, elkezdünk egyesületként működni. Már most lesznek új tagok is, akiknek még a repüléshez azon kívül nincs közük, hogy érdekli őket és szeretnének hozzánk társulni. Kik azok, és akiknek ajánlja ezt a sportágat? Illetve akkor az önök leendő egyesületét. Lehet furcsánhozik, amit mondok, hogy én mindenkinek ajánlám, akár az olyan idősebb korosztályonak is, mint amit képviselek én is, hiszen már én is túl vagyok az 50-en. De természetesen a fiatalok felé szeretnénk nyitni. Szeretnénk egy olyan bázist megvalósítani, ami adott alapot tud biztosítani ahhoz, hogy hozzánk zárkózzanak a leendő fiatalok, és tudják átvenni ezt a funkciót, hiszen nekünk már a életkorunkból adódóan nagyon kevés idő fog maradni arra, hogy ezt a csodálatos sportot tudjuk folytatni. Ez egy költséges sportág? Én úgy gondolom, hogy igen, de ez relatív, hogy mit tartunk költségesnek, meg milyen költségszintek állnak fel. Ezt lehet csinálni kisebb pénzzel is, tehát lehet kisebb értékű géppel is elkezdeni repülni, lehet egy gépet több embernek is üzemeltetni. Nálam például az elgondolásomnak egyik részét az is képezni, hogy klubgépet fogunk mindenféleképpen tartani, hogy akinek esetleg nincsen most induláskor, vagy fiatal és nincsen annyi pénze hozzá, de együtt tudunk működni abban, hogy minimális önköltséget tud fedezni belőle, akkor legyen meg a lehetőség, hogy lesz ott olyan eszköz, repülőeszköz, amivel tudja ezt a sportot folytatni, és tud ennek a csodának időt szentelni. Egy ilyen sportegyesület keretén belül milyen eredményeket lehet elérni egy versenyzőnek, vagy egy egyesületi tagnak? Hát, vannak célok, amelyeket érdemes megfogalmazni? Szerintem, amit én elgondolok, és az én véleményem csak, mert természetesen ennek a sportnak ugyanúgy megvannak a versenyei országos szinten, nemzetközi szinten, tehát minden szakosztálynak, amit fog működni, mert terveinkben az van, hogy lesz egy önálló szakosztály az egyesületen belül, aki a telepített ejtőernyő csőrözést fogja tudja csinálni. A ultrakönnyű kategóriában lesznek, akik sárkányozni fognak, lesz, aki ultrakönnyű repülővel akar merevszárnyú géppel repülni, ezek mind kicsit elkülönülve, mégis egy családhoz tartozunk valahol, mert egy ilyen kategóriát képviselünk.
Én azt mondom, hogy az egyik legcsodálatosabb dolog megismerkedni a repüléssel, szabadon repülni. Ez egy nagyon nagy csodálatos érzés kis magasságban, ilyen szabadon, mint a madár repülni. Aztán természetesen bármilyen célt ki lehet tűzni, lehet versenyszerűen, versenyeken megjelenni. Ugye az megint hozza magával valamilyen szinten a költségnövekedés, mert egy-egy ilyen versenyre elmenni, oda le kell tudni utazni, kell egy csapatot vinni magammal, segítsenek abban, hogy tudjunk együtt repülni. Tehát természetesen kinek a lehetőségé mit engednek meg, illetve biztos vagyok benne, hogy el fogunk tudni oda jutni, én legalábbis bízom benne, hogy a mi egyesülőnknek is lesz egy olyan ereje, hogy akit látunk, hogy tehetséges és jó repülés akar versenyezni, akkor megpróbáljuk megoldani, egyengetni majd, hogy akár versenyeken részt venni is természetesen. Köszönjük, hogy itt volt nálunk, sok sikert! Köszönöm!